Isten visszatért az amerikai iskolákba. Hello, én Majoros Szidónia vagyok, a beszélgetés házigazdája. A beszélgetést a River Rádió és a Manna FM hallgatói is hallani fogják. God is back in American public schools. I'm Szidónia Majoros. I'm the host of this program that will be aired on Riverside and Manna radios. Mai vendégem Nick Cady, a Colorado állambeli Whitefields Community Church vezető lelkésze. And my guest today is Nick Cady, lead pastor of the Whitefields Community Church in Colorado. Mielőtt Nick 2012-ben Longmontba költözött, 10 évet töltött Magyarországon a Golgota misszionáriusaként, lelkipásztoraként és gyülekezet plántálójaként. Before moving to Longmont in 2012, Nick spent 10 years in Hungary as a missionary pastor and church planter with Calvary Chapel. Bachelor diplomát szerzett teológiából a Gloucestershire Egyetemen, és mesterszakos diplomát integratív teológiából a londoni teológián. He holds a bachelor's degree in theology from the University of Gloucestershire and a master's degree in integrative theology from the London School of Theology. Tolmácsa Dezsényi István, a Golgota Budapest egyik tolmácsa. His interpreter is István Dezsényi, one of the interpreters in Golgota Budapest. Isten hozott újra Magyarországon, Nick. Welcome back to Hungary, Nick. Thank you. Miért vagy most Magyarországon? Mennyi időre jöttél, és mit csinálsz itt ezúttal? Why are you here in Hungary? How long have you come for? And what are you doing here now? I return to Hungary about every year, at least once, and even sometimes twice. Tehát én vissza szoktam térni Magyarországra minden évben, legalább egyszer vagy kétszer is. Usually when I return, it's to do something like with churches, training pastors or preaching. Általában valami gyülekezetekkel kapcsolatos okból pásztorok képzése, vagy egyszerűen csak prédikálni. But on this trip, uniquely, I'm on a sabbatical. De most ez az út azért különleges, mert igazából egy ilyen szabatikalon vagyok, vagyis egy ilyen 7 évenként esedékes szabadságon. And so my church gave me some time off to really just recuperate physically and spiritually and just have some time to rest. Tehát a gyülekezetem elengedett, hogy lelkileg is, fizikailag is egy kicsit így regenerálódjak és pihenjek. And so we're here in Europe for 6 weeks. The sabbatical is 8 weeks, but we're spending 6 weeks of it here in Europe and the majority of that in Hungary. Tehát most 8 hétre vagyok itt ezen a szabadságon Európában, és ebből 6 hetet töltök Magyarországon. And so we're staying in Egyre, just visiting our old church there and connecting with friends. And my children have gotten older since we moved away, and we want them to experience Hungary for themselves. Tehát Egerben vagyok, az ottani régi gyülekezetemnél, és hát a régi barátokkal töltünk időt, és a gyerekeimnek is most, akik azóta már megnőttek, szeretnék megmutatni dolgokat. Mikor költöztél vissza Amerikába? When did you move back to the States? I moved back in March of 2012. 2012 márciusában. Tehát több mint 10 éve, és akkor a gyerekeid azóta már ugyancsak előre haladtak korban. So it's more than 10 years, so your children have progressed in age since then. Yes, and my children, they don't get to return to Hungary as often as I do. So they haven't been back since before the pandemic. And so one of my children was actually born in the US. 2 of them were born here. So we just wanted them, as they're getting bigger, to experience it for themselves. Tehát a gyerekeim azért nem jönnek olyan gyakran Magyarországra, mint én. Hát a Covid előtt voltak csak utoljára, és hát 2 született közülük itt Magyarországon, 1 pedig már Amerikában. Tudjuk rólad, hogy különösen is szíveden viseled az oktatásügy és az iskola helyzetét. We know that schools and education is especially near to your heart. Miért fontos neked a tanítás és az oktatásügy? Why is teaching and education so important to you? Yeah, I mean, it's about formation. And I mean,
God has given different people spiritual gifts. I feel that my gifting is in the area of teaching, and teachers teach. And so I want to help people to grow holistically and of course spiritually as well. Tehát itt a formálódásról van szó, hát úgy gondolom Isten tanítani hívott el, ezért tehát a tanítás nagyon fontos nekem, hogy az embereket így szellemileg is, illetve hát egyáltalán neveljük, vezessük. A mai beszélgetésnek azt a felütést vagy kiinduló pontot adtam, hogy Isten visszatért az amerikai iskolákba. Well, I chose the starting point for our talk today that God is back in public schools in America. És ez nem csak a beszélgetésünknek a címe, vagy az apropóját, a kiinduló pontját adja, hanem abból indul ki, hogy néhány napja megjelent egy cikk a CBN oldalán, amely szerint Isten visszatért az oktatásba, és ez a cikk arról szól, hogy egyre több amerikai államban akarnak lelkészeket bevonni az állami oktatásban. And this is not just the starting point and the title of our talk today, but it's about this article in CBN News which says that more states in America are including chaplains in state education. Miért hír ez most? Mi ennek a jelentősége? Why is it newsworthy now? What is its significance? Yeah, I have 2 children in high school right now. 2 középiskolás gyerekem van. And I would say that I've experienced that my kids in public school have the opportunity to encounter God, encounter teaching about Jesus from Christians. És megtapasztaltam azt, hogy a gyerekeimnek az állami oktatásban is van lehetőségük arra, hogy Istennel találkozzanak, hogy Jézussal is legyen egy találkozásuk. Yeah, in fact, my son, he's involved in a club. And that club is one of the main areas where he studies the Bible at school during his lunch hour on Fridays. Tehát a fiam részt vesz egy ilyen klubban, ami lehetőséget biztosít arra pénteken ebédidőben, hogy tanulmányozzák a Bibliát. And that club is taught by one of the teachers at the school. In fact, that's the requirement for the club to operate, is it has to be taught by a teacher at the school, but they do that. És ezt az egyik iskolai tanár vezeti, hát ez tulajdonképpen feltétele annak, hogy egy klub így működhessen, és ezt tényleg ő csinálja. And that's been really great for us that I think in the public school it's a good opportunity for my son to experience being a minority as being a Christian, but also to have community in there. I think that's a good preparation for life, actually. És szerintem ez nagyon jó, hogy a fiam hát egy kisebbség részeként mégis megtapasztalhassa az iskolában is, hogy egy közösség része, és ez egy nagyszerű lehetőséget jelent így a számára. De mégis nekem a cikkből úgy tűnik, minthogyha ki lett volna tiltva Isten, a kereszténység, a hitről való párbeszéd, vagy együtt gondolkodás másokkal az iskolarendszerből magából. Well, but this article kind of suggests to me as if God, Christianity and dialogues about Christianity had been banned from public schools. Yeah, and that is true. And I would say it depended very much on the school itself and the leadership of that school, and also the community or the state, the city that school was in. Hát igen, de ez azért nagy részt függ attól, hogy milyen iskoláról van szó, milyen vezetésről, illetve hát a városról, az ottani, vagy melyik államról, tehát ezektől függ. Yeah, so for example, we live in Colorado, that's one of the most liberal states in America, and we live within one of the most liberal parts of that liberal state. Tehát mi Colorado-ban élünk, amely az egyik legliberálisabb állam Amerikában, és azon belül is az egyik legliberálisabb körzetben. And within our city, it's a city of about 100,000 people, and within that city there are many high schools, and in those high schools there are certainly some where any talk about God or any kind of teaching of the Bible would be definitely banned. És ebben a körülbelül 100 000 fős városban vannak olyan középiskolák, ahol
Istenről bármilyen szót ejteni, vagy a kereszténységről, az tiltott dolog lenne. And my son actually has experienced even some discrimination from teachers and from classmates for expressing Christian beliefs. És a fiam is maga megtapasztalt diszkriminációt az iskola, meg az osztálytársak részéről, amiatt, hogy megosztotta a keresztény hitét. What's interesting is that in the United States, especially in the more liberal parts, there's such a fear of discrimination that as soon as you use that and point that out, that he's experiencing discrimination, they start to backpedal. Tehát az abban az érdekes, hogy hát a liberális helyeken akkora félelem van a diszkriminációtól, hogy már ez csap vissza, és már ezzel diszkriminálnak rögtön. Yeah. És hogy mutatkozik meg ez a fajta diszkrimináció a gyakorlatban az emberek számára? Tehát minek teszi ki magát az, aki felvállalja ennek ellenére a hitét? Mm-hmm. And how does that discrimination show or manifest itself in practice? So what is one exposed to when one goes public about their faith? I'll give you an example of what happened to my son. He was in a particular class and they started talking about gay marriage. And my son said that he doesn't agree with gay marriage because according to the Bible, homosexual practice is a sin. And he was actually sent to the principal's office for expressing that view. And actually they did a investigation to see if what he said was a hate crime. Tehát egy konkrét példával élve a fiamnak az osztályában szó volt a homoszexuális házasságról, és mivel ő kifejezte azt a véleményét, hogy a homoszexualitás a Biblia szerint bűn, és ez így nincsen rendben, ezért beküldték az igazgatóhoz, sőt elindítottak egy vizsgálatot is, hogy vajon ő most ezzel gyűlöletbeszédet valósította meg. And so we ended up going in. The result of that investigation was that they said that no, expressing his religious beliefs cannot be considered hate crime. And so nothing happened in the end. But even the fact that he was sent to the office, pulled out of class, they used a security guard, which we have in our American schools. We have police officers and security guards, that they escorted him. You know, it was a bit strong, and it made him feel, of course, very bad. Tehát a vizsgálat végül is azzal zárult le, hogy nem, mert ez a szólás szabadságba belefér, és ez nem gyűlöletbeszéd, de mégis maga az a dolog, hogy menni kellett az igazgatói irodába, és ott kísérte ez a biztonsági őr, mert hát az amerikai iskolákban vannak biztonsági őrök és rendőrök. Ez azért nagyon rosszul érezte magát. Igen, ezt feltételezzük. És mennyire jellemző ez össztársadalmi szinten is? Tehát milyen most szerinted, vagy a megélésetek, a megtapasztalásotok szerint a kereszténység helyzete Amerikában? And how does it characterize society as a whole? Mm-hmm. So now, what is the perception or assessment of Christianity in the States these days? Yeah, America is obviously a very big and diverse place. Tehát Amerika nyilvánvalóan egy hatalmas és hát nagyon sokszínű hely. Again, my city, very liberal leaning, left leaning, and so one example I can give you is this. És az én városom az nagyon erősen liberális és baloldali, úgyhogy erre egy példát mondok mindjárt. So down in the downtown of the city, they have some rules that they don't allow non-profits to rent buildings because non-profits don't pay tax. Tehát van egy olyan rendelkezés a városban, hogy a belvárosban a non-profit szervezetek, azok nem bérelhetnek helyeket, mert hát ők ugye nem fizetnek adót. And a big part of that is aimed at churches. És ennek a nagy része azért a gyülekezetek ellen irányul. And so there are no churches in the downtown area. És emiatt a belvárosban nincsenek gyülekezetek. We had looked at different spaces, not for our church gatherings, but maybe like operating a coffee shop, for example. És megnéztünk különböző helyeket, ha nem is mint gyülekezeti összejövetelek számára, hanem mondjuk egy ilyen kávézót beindítani. And we were always denied and turned away. És mindig falakba ütköztünk ezzel kapcsolatban. But one thing that they have allowed is these LGBTQ promotion groups
to rent spaces and advertise, and they give free. They'll lease out city space, including like for parades and things like that, for free to LGBT promoting groups. Viszont az LMBT-t promotáló, népszerűsítő szervezeteknek adtak lehetőséget, ingyen adtak nekik lehetőséget arra, hogy megjelenjenek az utcán. And so we experience this is very minor discrimination, but we experience it. Tehát ezek most nem olyan erős diszkrimináció, de mégis azért valami, amit megtapasztalunk. But on a much bigger scale, like of the Christianity in the United States, here would be kind of my assessment. De tulajdonképpen így látom a helyzetet így nagyban az egész Amerikát tekintve is. Ever since the 1960s until the present day, the mainline, we call them mainline Protestant churches, the historical Protestant churches, which in early days of America, these were the majority churches. Tehát a 60-as évektől mostanáig az ilyen fő vonalas, a fő áramlatokat képviselő protestáns gyülekezetek képviselték valóban a zömét így a kereszténységnek. They did until the 1960s, and since that time they've been in rapid decline. Vagyis, bocsánat, ez az 1960-as évekig volt így, utána viszont hát egy komoly zuhanó repülésbe kezdtek. And the same is actually true of the Catholic Church population. És hát ez igaz a katolikus egyházra is. And so, if you look at the statistics, it would seem as if Christianity in America is in rapid decline. And in one way it is. Tehát, ha ezt nézzük, ezeket a gyülekezeteket, akkor abból arra következtetünk, hogy Amerikában a kereszténység az hát leszálló ágban van. However, these evangelical churches, like Calvary Chapel, for example, have been growing rapidly since the 1960s and 70s. Viszont az evangéliumi gyülekezetek, amilyen például az is, amit itt Magyarországon a Golgota képvisel, azok viszont a 60-as évektől kezdődően éppen erős fellendülésbe kezdtek. Some of those are people who are leaving these mainline Protestant churches which have taken a very liberal stance on morality and other issues. És so some of those who are in some of those who have gone to the evangelical churches have come out of those liberal mainline churches. Tehát azok, akik ezekből a főáramvonalas gyülekezetekből eljöttek, azok pont ide átjöttek ezekbe az evangéliumi gyülekezetekbe, mert azok a gyülekezetek, a fővonalasok, azok nagyon liberális álláspontot képviseltek. And then we've also had a lot of new believers coming to Christ in the evangelical churches because they're preaching the gospel. És emellett az evangéliumi gyülekezetekben nagyon sok új hívő is betért, mivel mi az evangéliumot hirdetjük. And so in the past, there were a lot of people in America who would go to church because it was a cultural expectation. But that doesn't mean that they were believers. Tehát a múltban nagyon sokan azért jártak gyülekezetbe, mert ez egy kulturális elvárás volt, de nem voltak hívők. And so what we're really seeing is that a lot of people who were not really believers but were culturally attending church have stopped. However, there are more born-again believers. The amount of born-again believers is growing in the United States. So I'm very hopeful. Tehát amit látunk az, hogy nagyon sokan, akik csak így kulturális keresztények voltak, ők már nem járnak gyülekezetekbe. Ezzel szemben a valódi újjászületett hívők száma növekszik. Tehát én ezért reménykedem. And at this present moment, my personal view is this. És jelenleg a személyes véleményem következő. Is that the liberal movements have kind of overplayed their hand. Tehát, hogy a liberális mozgalmak, hogy úgy mondjam, túltolták egy picit. And the younger generation, like I mentioned, my son is a teenager, my daughter's a teenager, that they are telling me that they are much more seeing their classmates interested in God, interested in the Bible, because it's almost like a rebellion against this liberal thing that's being forced upon them. És a saját gyerekeimen keresztül azt tapasztalom, hogy az ő korosztályuk inkább úgy látja, hogy a kereszténység az hát valamilyen ellenmozgalom, egyfajta lázadás az ellen, a fajta liberális trendek ellen, amit így rájuk nyomnak. And so I see a sort of a revival beginning
at this moment in America. Tehát egy ébredésnek ilyen jellegű kezdeteit látom emiatt Amerikában. Globális jelenségről mesélsz most nekünk. You're talking about some global phenomena. Mik az örömeitek az egyházban? És hogyan élitek meg, hogyan ünneplitek meg, amikor valamit sikerül elérni, valamiért hosszasan imádkoztatok a gyülekezettel, és látjátok megvalósulni, és látjátok benne Isten munkáját? What are your joys in the church now, and how do you celebrate your successes when you've been praying for something and then you see God's work manifested? Yeah, in our church personally, we were praying for years. I said I've been there since 2012, and just praying and working and seeing growth, but not at the level that I would have liked to see. And since COVID, we've just really seen incredible growth and incredible progress in our own church and in some of the churches we're connected to. And so I think that we're so excited to see what God's doing. Like I said, we feel that there's some sort of awakening taking place in our area. Tehát mi 2012 óta imádkozunk azért, hogy növekedjen a gyülekezetünk, és hát volt némi növekedés, de ez igazán valahogy a Covid idején indult be, és vált tényleg dinamikussá. Tehát emiatt én nagyon izgatott vagyok, és nagyon várom egyfajta ilyen ébredésnek a megjelenését. Tehát vannak azért örömeitek is ezek szerint? So you have some joys, it means that? Oh, absolutely. We're seeing so many people come to know the Lord in the last season. Természetesen tényleg annyi embert láttunk Istenhez jönni az utóbbi időben. Mik a legfőbb kihívásaitok most? Ez a woke kultúra, az LMBTQ, a szólásszabadság korlátozása? Vagy mi más jelent meg még, került így a látóteretekbe? És a fő kérdés, hogyan válaszol az egyház, a nagybetűs egyház ezekre a kihívásokra? So what are the challenges that you're facing now? Is it woke culture or the LGBT communities, activities, or the restriction of the freedom of speech? And how does church now, with a capital C, respond to these challenges? Yeah, so personally, I don't think that the woke culture or the LGBT movement is really our biggest challenge as a church right now. Én nem gondolnám, hogy ez a woke kultúra vagy az LMBT mozgalom jelentené a legnagyobb kihívást az egyház számára most. In a way, it almost helps create a differentiation between us and the world, and I think that that's healthy for the church. Sőt, tulajdonképpen ez egyfajta egészséges elkülönülést is jelent, hoz létre a világ és az egyház között. And like I said, with people feeling that the liberal movements have kind of played their hand too far, I think that that's part of the reason why people are once again interested and attracted by the church and by the teachings of the Bible. És mivel az emberek azért úgy érzik, hogy ez a fajta woke kultúra túltolta a dolgokat, ezért van egyfajta egészséges érdeklődés pont emiatt újra a Biblia és a kereszténység a gyülekezetek iránt. I would say that the biggest challenge that we're facing as a church is one that the church has always faced. You can see it all the way back to the apostles' letters in the New Testament. És az egyik legnagyobb kihívás az egyháznak az, amit már egészen a kezdetek óta látunk, ha visszamegyünk az apostolok koráig. And that is remembering what is our mission and being unified rather than biting and devouring one another. Az, hogy emlékezzünk arra, hogy mi a küldetésünk, és tartsuk meg az egységet ahelyett, hogy hát egymást mornánk meg, falnánk fel. Yeah, and so let's remember who our enemy is and what our mission is. And I'm not saying that all churches have to work together necessarily, but at least even within one church, understand who your enemy is and what your calling is. I think that the disunity and division in the church is a much more greater challenge that we face right now. Tehát, hogy emlékezzünk arra, hogy mi a küldetésünk, meg
ki az ellenségünk. És én most nem azt mondom ezzel, hogy minden gyülekezetnek mindig együtt kell dolgoznia, de hogy legalább azért legyen meg az, hogy ne egymást támadjuk, és a gyülekezeteken belül se legyenek ellenségeskedések és megosztások ebben a tekintetben. Te hogyan látod Európát onnan Amerikából, és ezen belül is kifejezetten Magyarországot? How do you see Europe and especially Hungary watching from the US? Well, this brings me back to something I wanted to say. So let me say that first, and then I'll come back to that question directly. Ez vissza-vissza hoz, amit már akartam éppen mondani, most akkor először elmondom azt, aztán erre még visszatérünk. One of the biggest challenges we face right now in the United States is that culturally we are catching up in some ways to Europe. That's always been the case, that the United States is a little bit lagging behind in some ways, and we catch up to Europe. So if you want to know what the United States will be like in 20 years, look at Europe right now. Tehát az egyik kihívás, legnagyobb kihívás Amerika számára az, hogy mindig valahogy követjük és próbáljuk utolérni Európát. Tehát, hogyha meg akarjuk nézni, hogy mi lesz most Amerikában egy idő múlva, akkor kell nézzük, hogy Európában mi történik. And so that's culturally true. It's also spiritually true. Ez igaz, kulturálisan és egyfajta szellemi tekintetben is. We have a lot more born-again Christians than most places in Europe, in the United States, and that has shaped our culture in a very good way, in my opinion. Tehát sokkal több újjászületett keresztény van Amerikában, mint Európában, és ez szerintem egy nagyon jó módon befolyásolta a kultúránkat. However, in many ways we are becoming more similar to Europe spiritually and culturally. Viszont bizonyos tekintetekben egyre hasonlóbbá válunk Európához, kulturális és szellemi szempontból is. And I think one of the big dangers with that, and this is a danger I see in Hungary too, especially now more than when I first came 20-something years ago. És ehhez kapcsolódik az egyik legnagyobb veszély, amit itt látok, és amit sokkal erősebbnek látok most Magyarországon, mint amikor először idejöttem 21 pár éve. And that is that I think that people can feel indifferent about the things of God. I think that is a major danger where we live. We live in a wealthy area. We live close to the mountains. People move there because they want to have a certain standard of living. They want to enjoy themselves and their life. Tehát, hogy az emberek közömbösek lesznek a kereszténység iránt, és hát én egy olyan helyen élek ott a hegyek lábánál, ahova az emberek azért költöznek, oda jó módú emberek, mert hát szeretnék az életet élvezni. And so this is the thing. It's like the question is always, well, why do I need God? Why would I bother myself with worrying about the next life when I have everything I need right now? And so their focus is so much on fulfillment and these sorts of things that they're not thinking about the needs of their soul. Tehát, hogy azt mondják az emberek, hogy hát most miért foglalkozzak én Istennel? Miért törődjek én egy valami túlvilági élettel, amikor most azzal foglalkozom, hogy itt hogyan boldoguljak, és emiatt van bennük egyfajta közömbösség, hogy a lelki szükségleteikkel mintegy nem törődnek. Yeah, and so when I moved to Hungary in January 2002, Hungarians lived at that time closer to their needs, especially outside of Budapest. Tehát amikor idejöttem Magyarországra 2002. januárjában, akkor itt az emberek sokkal közelebb éltek így a szükségleteikhez, különösen vidéken. When I moved here to Hungary at that time, I feel like there was very much openness to talking about the things of God and to thinking about eternal life and things like that. Tehát amikor idejöttem először Magyarországra, akkor sokkal nagyobb nyitottság volt afelé, hogy Istenről, Isten dolgairól beszéljenek az emberek. But as Hungarians, the economy got better and people got better jobs, much more of the attention became focused on the things of this life, and I noticed that indifference towards the things of God began to grow. And I think that's characteristic of Western Europe as well. Viszont ahogy talán így a gazdasági fejlődéssel együtt az emberek egyre inkább felé orientálódtak, és közömbössé lettek az Isten dolgai felé, és hát ezt így Európában is megfigyelhető tendencia. But to answer your question directly about what do I see about Hungary from the United States? De hogy megválaszoljam a kérdésedet arról, hogy hogyan is látom Magyarországot Amerikából nézve. One thing that surprised me in moving back to the United States. Az egyik dolog, ami meglepett, amikor visszaköltöztem Amerikába. Is that even here in Hungary there was so much
more openness to dialoguing and considering a reasoning about the scriptures. Hogy mennyivel nagyobb nyitottság volt a párbeszédre, a Bibliáról való beszélgetésre. And I would say where I live in the United States, that's very difficult because people are very divided on political lines. Viszont ahol Amerikában élek, ez nagyon nehéz. Azért is, mert az emberek rendkívül megosztottak politikai törésvonalak mentén is. And so the other part is that any time that you want to talk about something that I would consider of eternal importance, people who don't agree with you, they will be very resistant to the point of aggression. És amikor az ember csak valami arról akar beszélni, ami az örökkévalóság szempontjából fontos, akkor az emberek nagyon behúzzák a kéziféket egészen odáig, hogy ilyen agresszívek lesznek. Yeah, especially, so in Hungary I felt that you could have a discussion and even if the person didn't agree with you, you could have a reasonable discussion. I feel like that's very difficult to do in the United States. People are very emotional, very sensitive, very like ready to fight. Tehát az volt az érzésem Magyarországon, hogy még ha valaki nem is értett egyet, akkor is ezt így meg lehetett józanul vitatkozni. Viszont Amerikában úgy érzem, hogy ez olyan érzelmeket, indulatokat kavar, hogy az egyenesen készek mindjárt ezért harcba indulni. And one of the things I always tell people in the United States, and I would want Hungarians to know this. És az egyik dolog, amit Amerikában szoktam mondani, és ezt most szeretném, ha Magyarországon is így meghallanák, is that I think that there is so much opportunity here in Hungary, that there is so much openness and opportunity, and it just reminds me so much of what Jesus said in Matthew chapter 9. Tehát, hogy itt Magyarországon akkora nyitottság van, annyi lehetőség, ami hát engem arra emlékeztet, amit Jézus mond, Matthew chapter 9. Máté 9-ben. At the end of Matthew chapter 9 it says that Jesus saw the crowds and he had compassion upon them because he saw that they were like sheep without a shepherd. Tehát ott azt olvassuk, hogy Jézus látta a tömeget, és megindult rajtok, mert olyanok látta őket, mint a nyájat pásztor nélkül. And it says that he told his disciples, pray to the Lord of the harvest to send laborers into the harvest field. És a tanítványainak mondta, hogy imádkozzanak az Úrhoz, hogy küldjön aratókat, munkásokat az aratásba. And he said, because the harvest is plentiful, but the laborers are few. Mert hogy azt mondta, hogy az aratnivaló sok, de a munkás kevés. That's my view of Hungary. I think that there is so much opportunity, that there's so much that could be done, and there are few workers. És így látom Magyarországon a helyzetet, hogy rendkívül sok lehetőség van, és kevés a munkás. I feel that there's so much opportunity to be starting new churches, to be doing evangelism, but there aren't enough human resources or material resources to do everything that could be done. Tehát, hogy nagy lehetőségek vannak az evangélium hirdetésére, gyülekezet alapítására, viszont az erőforrások, az emberi erőforrásokat értve viszont ehhez képest szűkösek. And I really think that Hungarian people, in my experience, are very open to the gospel. Tehát az én tapasztalatom az, hogy a magyar emberek igen nyitottak az evangéliumra. They need people to lead them. Szükségük van viszont vezetőkre. They need people to preach the gospel. Emberekre, akik hirdetik az evangéliumot. And so that's what we're doing. We're joining Jesus in that prayer to send laborers into the harvest field. But I would want Hungarians to know that this is a very open and great place for the gospel to spread, and there's so much opportunity. We need to be praying for God to raise up more people. Ez az, amit csinálunk is, hogy itt, amit Jézus is mondott, hogy ebbe az aratásba lépünk be, és azért imádkozunk, hogy legyen több munkás ebbe az aratásba. Nagyok itt a lehetőségek, és ezt megragadni. And I would encourage your listeners to join in praying for that too. És szeretném a hallgatókat is bátorítani, hogy csatlakozzanak ehhez, és imádkozzanak ezért. But you know what will happen if you pray that prayer? De hát mi történik, ha ezt imádkozzuk? I mean, you need a bit of courage to pray that prayer. Ez bizonyos bátorság kell ezt imádkozni. Because if you look at that passage in Matthew 9, first Jesus tells his disciples to pray that God will raise up somebody, and then he sends them. Mert itt, ha megnézzük
Máté 9 végén, hogy mi történik, Jézus mondja, hogy imádkozzanak azért, hogy legyenek munkások az aratásban, utána viszont közvetlenül elküldi őket. Right, and so that sometimes happens. When you pray, God sends someone, don't be surprised if he sends you. Tehát az ember imádkozik, hogy Istenem küldj valakit, és akkor ne csodálkozzon, utána azt mondja, hogy hát téged küldelek. Yeah. Te hogyan ismerted meg Istent személyesen? Hogyan jutottál hitre? How did you come to know God personally? How did you come to faith? Yeah, so like many Americans, my father was Irish Catholic. My mother was from Ukraine. Her parents moved to the United States from Ukraine. And so I grew up kind of like with this generalized view that Christianity was something good. Tehát én úgy nőttem fel, édesapám ír katolikus volt, édesanyám Ukrajnából származott, tehát hogy olyan légkörben, hogy a kereszténység az úgy valami jó dolog. And so as a young child, I ended up going to a Christian school, kind of. I mean, it was a Lutheran school. Tehát így kisgyerekként egy keresztény iskolába mentem, ez egy evangélikus iskola volt. And so I went there and I learned a lot of things about Luther's catechism. És sok mindent megtanultam Luther katekizmusától kezdve. And that turned out to be a great foundation for later in life when I became born again. És erről aztán ez egy nagyon jó alapnak bizonyult ahhoz, amikor utána később így újjászülettem. But what's interesting, through that catechism class, through that experience in that school, I did not become a believer. De ezeken a hittanórákon keresztül azért én nem váltam hívővé. In fact, I ended up kind of going in a bad direction when I got into high school. Sőt, tulajdonképpen elég rossz irányba indultam el, amikor elkezdtem a középiskolát. I played baseball at a very competitive level. Baseballt űztem, és ezt egy elég versenyszerű szinten. And so I went to a school that was far away from where I lived because that school had a good baseball team. És ezért egy olyan iskolába jártam el, elég messze volt otthonomtól, azért, mert ott jó volt a baseball csapat. But because of the group I was involved in and some things I was doing with drugs, I actually had to I got kicked off the baseball team. És végül is amiatt, hogy egy olyan társaságba keveredtem, akik ott drogoztak is, végül is kiraktak a baseball csapatból. Which gave me a lot more time to do more drugs. So. Ami hát arra nyújtott lehetőséget, hogy még több időm legyen drogozni. So about a year and a half of my life, I was just in a lot of trouble. I began failing in school. Tehát egy ilyen másfél évig nagyon zűrös volt az életem, az iskolába is kezdtem megbukni. And my parents, they were working all the time. I almost never saw them. A szüleim azok pedig állandóan dolgoztak, alig láttam őket. So I ended up, there was a girl who lived in my neighborhood, and she went to the same school that I did, even though this school was very far away. És végül is aztán volt egy lány, aki ott lakott a környékünkön, és ugyanabba az iskolába járt, ahova én. This girl she was Russian. Orosz lány and volt. there are a lot of Russians where we live. És sokan éltek oroszok ott a környékünkön. So anyway, I started driving her to school, and it came out that she's a Christian. She goes to church. És hát elvittem mindig kocsival az iskolába, és akkor kiderült, hogy ő keresztény, és gyülekezetbe jár. She was very forward about being a Christian. És ő nagyon sokat beszélt arról, hogy ő keresztény. And so I started telling her, because I wanted to be friends, right? Like, oh well, I'm a Christian too. I grew up. I went to this Christian school. I learned Luther's catechism. És mivel így jóba akartam lenni vele, én is mondtam, hogy hát igen, én is keresztény, és jártam keresztény iskolába, meg ott az evangélikus hittanra. And so one day we start talking more, and she tells me, but I know that you think you're a Christian, but I don't think you're a Christian. És aztán egy napot elkezdtünk erről jobban is beszélgetni, és akkor azt mondta nekem, hogy hát lehet, hogy te azt gondolod, hogy keresztény vagy, de szerintem nem vagy keresztény. Milyen bátor lány volt. Well, what a courageous girl. Yeah, I'm so glad that she was, but I was very offended. Igen, nagyon örülök, hogy ilyen bátor volt, de azért akkor meg is voltam sértve. And we got in an argument. And I told her the one Bible verse I could remember. És hát ott elkezdtünk vitatkozni, és mindjárt elő is hoztam azt az egy Biblia verset, amire emlékeztem. Yeah, don't judge, or else God will judge you. Hogy ne ítélj, mert aztán Isten megítél téged. And I said, you can't tell me I'm a Christian. You don't see my heart. Nem mondhatod, hogy én nem vagyok keresztény, hát nem látsz bele a szívembe. And she said, well, what is a Christian? It's somebody who follows Jesus and
You don't seem like you follow Jesus. És hát erről meg azt mondta, hogy hát egy keresztény az ki? Hát aki Jézust követi, és hát nem úgy néz ki, hogy te Jézust követed. Then she opened her Bible. She carried a Bible in her backpack. She got it out, and we had pulled over. She got out the Bible, opened it to Matthew chapter 7. És akkor a hátizsákjából elő is húzta a Bibliáját, hogy ott félreálltunk, leparkoltam, és a Máté 7-nél lapozta fel. And she showed me Matthew 7 verses 21 through, I believe it's 21 through 23. És megmutatta nekem, ha jól emlékszem, Máté 7, 21-től 23-ig, where it says that Jesus will say to many people on the day of judgment hogy Jézus azt fogja mondani az ítélet napján sokaknak, that they will not go to heaven, even though they thought that they were going to go to heaven. Jesus will tell them they are not going into heaven. And the reason is because they never knew him. Hogy sokan azt fogják hinni, hogy a mennybe kerülnek, de nem fognak oda kerülni, pedig azt gondolják, mégpedig azért, mert sose ismerte őket. And, even people who praised Jesus, even people who served in ministry, Jesus explains that. He says these people, they thought that because they did these things, they were going to heaven, and they're in for a really terrible surprise. They will not go to heaven because they did not have a relationship with me. Sőt, olyan emberekről is szó van, akik Istent dicsérték és keresztény szolgálatba vettek részt, de mégis végén az derül ki, hogy nem ismeri őket Isten, nincs személyes kapcsolatuk vele. And so she asked me, is that going to be you? Are you this person who thinks that you're going to heaven, but on that day Jesus will say to you, I never knew you. We never had a relationship. És azzal szembesített, hogy hát te is nem ilyen ember vagy, akinek Jézus majd azt mondja, hogy sosem ismertelek, sosem volt személyes kapcsolatom veled. And so she asked me, is that you? And I said, no. És amikor megkérdezte, hogy én ilyen vagyok, erre azt mondtam, hogy nem. But I knew it was true. Viszont tudtam, hogy ez bizony It was igaz. like a dagger into my heart. Ezzel mint egy tört döftek volna a szívembe. And I didn't want her to know that I felt that I knew that what she said was right, because I was too proud. But it was true. És nem akartam neki bevallani, hogy hát ezt tudom, hogy amit mondtál most igaz, mert túl büszke voltam ehhez, de tudtam, hogy így van. But I remember going home, and after it took about 2 months. És akkor így hazamentem, és emlékszem, hogy egy olyan 2 hónapos időszak volt. And the really big turning point is that I went to a party for New Year's Eve. És akkor egy fordulópont ott egy ilyen szilveszteri bulin történt. But this was, we were into punk rock music and drugs. So. Nagyon benne voltunk a punkban és a kábítószerekben. And so I went to this party, and there was so many terrible things taking place at this party that I remember walking away at 1 o'clock in the morning and saying to myself, if I die, I'm going to hell. We're all going to hell. És akkor annyi rettenetes dolog történt ezen a partin, hogy én ilyen éjjel 1 körül úgy eljöttem onnan, és azt mondtam, hogy ha most meghalok, akkor a pokolba kerülök, meg mindnyájan mi itt a partin. And then I remember laying in bed the next night and thinking to myself, why am I doing this? I'm so miserable. These people I'm doing these things with, they're not true friends. Why am I'm like Paul the Apostle. You remember that Jesus said to him, it's hard for you to kick against the goads, isn't it? And that was me. I was kicking against the goads, just like Paul the Apostle, and hurting myself. És akkor így feküdtem az ágyban, és azon gondolkoztam, hogy hát milyen vacakó, nyomorúságosan érzem magam, és hát ezek a többiek ezek nem is igazán a barátaim, hogy mit csinálok, és úgy éreztem, mint ahogy a Pál apostol ezt leírja, hogy azt mondja neki az Úr, hogy nehéz neked ez ellen az ösztök ellen rugóznod, tehát hogy én is valahogy így ellenálltam Isten biztatásának. I was so afraid that if I gave my life to Jesus, that I would end up living a small and boring life. És valahogy attól féltem, hogyha engedek Istennek, akkor valamilyen kiszerű és unalmas életet fogok élni. I'd have to listen to music that I didn't like. Olyan zenét kell hallgassak, amit nem szeretek. I'd hang out with a bunch of like old losers. És ilyen öreg lúzerekkel kell együtt lógjak csak. I'd never have fun again. És aztán már a szórakozásnak annyi. And what's so funny is that when I finally said, you know what, if that's the price to pay to have my sins forgiven, I'll pay that price. És aztán a végén azt mondtam, hogy
Ha ez az ára annak, hogy a bűneimre bocsánatot nyerjek, hát akkor kifizetem ezt az árat. Yeah, and so I said, God, just take my life and give me a new one. És azt mondtam csak, hogy Istenem, itt az életem, és adj helyette egy új életet. And I won't hold anything back. Nem tartok vissza semmit. And what's ironic about that is it turns out that fear I had about having a small life if I gave my life to the Lord, that was really the deception of the enemy. És persze az egészben az a vicces, hogy az a félelem, hogy fú, ha én odadom az életemet, akkor milyen kiszerű lesz az életem, ez egyszerűen csak az ellenségnek a hazugsága volt. Because in reality it was giving my life to the Lord that opened up the entire world to me. Mert ahogy odaadtam az Úrnak az életemet, az egész világ így kinyílt előttem. You know, I mean, that's how I got here to Hungary. And it's like so many relationships, so many opportunities, so many things that like were challenging and exciting and worthwhile and truly fulfilling. Those things opened up in front of me. Tehát így kerültem ide Magyarországra, így nyíltak meg lehetőségek, kapcsolatok, rengeteg izgalmas, kihívást rejtő dolog nyílt meg így a számomra. And so I would tell anybody who's listening, if you're afraid that giving your life to the Lord will somehow make your life small, understand that's just the opposite of what will happen. Tehát ha akik most hallgatnak, van köztetek olyan, aki attól fél, hogy odaadja az életét Istennek, akkor ez be fog így szűkülni, ez pontosan az ellenkezője. Rengeteg lehetőség fog megnyílni éppen. Yeah. Ó, hát nagyon szépen köszönöm, hogy elmesélted ezt a történetet. Well, thank you for telling us this story. Van egy provokatív jellegű kérdésem ezzel kapcsolatban, amit soha nem értettem igazán. I've got this provocative question, something that I've never understood. Tehát, hogy kisrácként vagy középiskolásként drogoztál. As a young boy or being in secondary school, you took drugs. Honnan volt rá pénzed? Ki adott rá? A szüleid tudtak róla? És ha igen, akkor miért nem tettek semmit, hogy ebbe meggátoljanak? Where did you get the money for that? Did your parents know? And if they knew, didn't they do anything to prevent that? Yeah, so the first answer to that, where did I get money, is that we start working as young as 14 years old legally. And, you know, there are rules about how much you can work and things like that. But as soon as I was 14 years old, I had a job. I worked in a pizzeria. Hát az egyik dolog az, hogy 14 évesen, mivel erre jogilag is van lehetőség, én elkezdtem dolgozni egy pizzériában. And so I had money, and I had, at one time I had multiple jobs and alongside doing school. And so that's very common for teenagers to have jobs and a lot more autonomy than teenagers here in Hungary. És volt, hogy már több munkahelyem is volt a középiskolás időm alatt, és ott ez egy nagyon elterjedt dolog, tehát sokkal azért önállóbbak ott a középiskolások, mint itt Magyarországon. As far as my parents knowing, the answer to that is two things. One is that my dad did know, but he didn't do anything because he grew up in the 70s, and I think that he thought to himself, well, when he was a kid, he did drugs too, and who is he to say anything about it? Szóval arról, hogy a szüleim tudtak-e róla, apukám tudott róla, de mivel ő a 70-es években nőtt föl, és ő maga is drogozott, azt gondolta, hogy hát ő most hogyan szólhatna ebbe bele? Hát ez így történt. The other part of it is that my parents were so busy working. I was what we call in the US, we call this a latchkey kid. It's a child who walks himself home, walks himself to school, has their own key, and spends a lot of time home alone. I was an only child, and my parents both worked, but they also worked at different times. So my father worked in the evenings, mom worked in the day. So like I said, I very rarely saw them. A másik pedig, hogy a szüleim rengeteget dolgoztak, és hát úgymond ilyen kulcsos gyerek voltam, aki a nyakába volt akasztva a kulcs, jött-ment egyedül ki be a lakásba, másrészt meg ők is úgy dolgoztak olyan megosztásban, hogy apukám este, anyukám napközben, úgyhogy nem sokat találkoztam én velük. And the other part is that kids did drugs at school, so even if I saw them in the evening, they were doing it at school. So. A másik meg, hogy hát ott a fiatalok ott az iskolában drogoztak, tehát amíg találkoztam is a szüleimmel este, ez nem ott történt. Ez mennyire tipikus ma szerinted a fiatalok között Amerikában?
How typical is that these days among young people in the States? Oh, extremely typical. I mean, my son's in high school and he tells me about it all the time. Nagyon tipikus, tehát a középiskolás fiam arról számol be, hogy hát ez megy ott. I mean, especially now that marijuana has been legalized in Colorado, there's a park across the street from their school, and you can walk by that park at any time. My kids have grown up knowing the smell of marijuana, being familiar with the fact that what it looks like when someone's on drugs. It's a very widespread. Tehát most Colorádóban, ahol élek, különösen, hogy legalizálták a marihuánát, ez nagyon elterjedt. Van ott egy park az iskolával szemben is, ahogy megy, és a gyerekeim is úgy nőttek már fel, hogy már megismerték, hogy milyen a marihuának a szaga, és látták, hogy ez hogy zajlik, történik. Yeah, they can spot someone who's using amphetamines, methamphetamine. Tehát felismerik, amikor valaki használja ezeket a szereket. Mm-hmm. Yeah. Mit tudunk csinálni, hogy segítsünk nekik, akár az újonnan felnövekvő generációnak, és különösen kérdezem ezt keresztény emberként. Mi az egyház, a nagybetűs egyház felelőssége is benne a miénk? A tiéd, Nick, az Istváné, az enyém. Tehát mit tudunk tenni, hogy Istenre mutassunk az embereknek, akár fiatalok, akár idősebbek, akár valamilyen nehézséggel küzdenek, mint például egy függőség, mondjuk egy drogfüggőség. Hogy tudunk segíteni nekik, és hogy tudunk Istenre mutatni nekik ebben a világban? So how can we help them? Help them as Christians, as church with the capital C, all those people, you and she and I, and how can we point to God, and especially those struggling with addictions? How can we help them? How can we point them the way? Yeah, so Saint Augustine, he described sin as disordered loves. Szent Ágoston beszél arról, hogy a bűn igazából az, amikor a szeretet bennünk nincs megfelelő helyen és nem megfelelő prioritásokban. In other words, sin is when we seek something that can only be found in God, but we're seeking it in a place which is only going to disappoint us. Tehát amikor az a bűn, amikor valami olyat keresünk, amit csak Istenben találunk meg, de rossz helyeken keressük, és ezért csak csalódni fogunk. And that's true of drugs, that's true of romantic relationships, that's true of going on vacation. I mean, it's true of so many things in our lives. Ez igaz a kábítószerezésre, de a szerelemre is, vagy a vakációzásra, bármire. You're looking for something, but you're looking in the wrong place. Hogy az ember keres valamit, de nem jó helyen keresi. You're looking for fulfillment, you're looking for things that really the gospel provides for you. Tehát az ember valami fajta olyan megelégedettséget keres, amit az evangélium tud megadni. And not just that, I mean, you look at what are all the things that someone gets through a relationship with Jesus and through the hope of eternal life, and every one of those things, people are looking for those things, and they're looking for them in all the wrong places, and they're going to be disappointed. Tehát vannak ezek a dolgok, amiket csak az örök élet ígérete, az evangélium tud megadni. Ezeket viszont az emberek rossz helyeken keresik, és csak csalódnak. And so people will always be drawn also to where they're loved. Tehát az emberek természetesen vonzódnak oda, ahol szeretik őket. Yeah, where they're loved and they're looking for community. Tehát ahol szeretik őket, és keresik a közösséget. If I would say why I started doing those things, it was all about community. Tehát, hogy én miért is kezdtem el ezeket a dolgokat csinálni, ez mind arra szólt, hogy a közösség. I wanted to be part of the group, and that's what the group was doing. Része akartam lenni egy csoportnak, és hát ők ezt csinálták. And I wanted to do something that was exciting. És hát valami olyat akartam csinálni, ami izgalmas. And there are probably other reasons why people start doing things. És persze bizonyára vannak még más okok is, ami miatt az emberek elkezdik ezeket a dolgokat. But you're asking what can Christians do? And I would say love people and provide loving community for people that's more compelling to them than anything else. És hogy mit tehetnek a keresztények?
szeretetet kell nyújtani nekik, és egy ilyen szerető közösséget. Ennek sokkal nagyobb vonzó ereje van rájuk nézve, mint bárminek. And I would say that's the biggest thing is show them something that is greater than anything else in this world, and they'll be drawn to it. És a másik, hogy mutass nekik valami olyat, ami nagyobb, mint bármi ezen a világon, és ez fogja őket vonzani. Miért imádkozhatunk, és mit kívánhatunk mi neked személyesen, Nick, és természetesen a gyülekezetnek is kinn Amerikában, illetve van-e valami, ami közös ügyünk lehet, amiért szerinted fogjunk össze és imádkozzunk együtt, vagy akár tegyünk együtt érte? So, how can we pray for you now, you and your church community in the States, and what are these sort of common missions or projects that we could pray together and pray for and do something together? Yeah, you can pray for me and my family personally. Someone asked me, what am I most excited about right now? What I'm most excited about is that my kids want to read the Bible. Tehát, hogy most ugye kérdezték is tőlem, hogy a családomért és értem miért imádkozzanak, tehát, hogy a gyerekeim is akarják olvasni a Bibliát. Yeah, so that's one thing, but also for our church, they would just continue to grow, reach more people, that more people would be saved, and not just saved, but then prepared and engaged in God's mission. Tehát, hogy növekedjünk gyülekezetként, elérjünk több embert, megtérjenek emberek, és ne csak megtérjenek, hanem be is kapcsolódjanak ebbe a küldetésbe. I can tell you one thing that people can be working together with us on is that I'm very involved with Calvary Chapel in Ukraine. És amiben, mint munkába be lehet kapcsolódni, én erősen benne vagyok a Calvary Chapelnek az Ukrajnában végzett munkájában. I was involved with them training pastors since 2015, but that means before the war. Tehát már 2015 óta benne vagyok abban, hogy ott pásztorokat képezzünk, tehát a háború kitörése előtt. And so since the war, though, we've really been supporting them and helping to reach Ukrainian people. They need new churches. I just spoke with a Hungarian man last week who's praying about moving to Ukraine as a missionary and church planter. And I would tell you that there is so much opportunity and so much openness to the gospel in Ukraine. Tehát imádkozunk a háború kitörése óta, nagyon az emberekért, nagyon részt veszünk a képzésbe, és éppen most beszéltem valakivel itt Magyarországon, aki azt mondta, hogy hát ő azon gondolkozik, hogy Ukrajnába megy misszióba, és nagyon nagy lehetőségek vannak ott most erre. Yeah, and so we are doing things to help people who are in need financially because their homes have been destroyed. They've been displaced. So we're helping people with that. So if people want to help financially, we have ways that people can do that. If people want to help by going, we have opportunities for that as well. Tehát van lehetőség egyrészt az anyagi támogatásra. Hát nagyon sokaknak elpusztult az otthona, otthontalanná váltak, illetve hát a másik lehetőség, hogy személyesen oda menni és részt venni az ott folyó munkában. Nick, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk. Nick, thank you very much for being with us. Well, thank you for having me. Köszönöm, hogy itt lettem. Sok áldást kívánunk az életedre, a családodra, a szolgálatodra és a gyülekezetnek az életére is. Many blessings to your family, to your ministry, to your church, to your whole life. Thank you. Köszönöm. Kedves hallgatók, nektek pedig a figyelmet köszönjük, hogy most is velünk tartottatok. Tegyetek így legközelebb is, addig is mindannyiótokat Isten áldjon, őrizzen és vidámítson. Sziasztok! Thank you, dear listeners, for being with us, and may God give you blessings and joy, and may He take care of you.